Egy embert bilincsben vittek el a rendőrök, a botrányos jelenetek után verekedésig fajult kutyamentést a kamera végig rögzítette. Az állatvédőrség egy volt sintértelepen szörnyű körülmények között tartott 40 kutya kiszabadítására indult. Az akció felkavaró videónaplója következik most. Felhívom figyelmüket, hogy a nyugalom megzavarására alkalmas felvételek következnek. Nem mehetek sehova! Sehova! Itt magánterület, kiszeret! Kiszeret! Mondom, nem miért a sajátom! Ideig fogunk! Csak már szívrohamot. Sínylődő állatok, megállíthatatlan állatvédők, drasztikus állattartók és egy menekítés a rettenetből. Reggel 6:30, ekkor pattan autóba az a megszállott kis csapat, akik az akciójukat már hónapok óta szervezték. Éppen a Máté-Szalkai sintértelepre tartunk, ami egyébként már nem is sintértelep, mert 2 hónapja megszűnt a gyepmester megbízatása. Elméletileg a jegyző segítségével körülbelül 40 kutyát tudunk elkobozni, reméljük, hogy sikerrel járunk. Máté-Szalkáról bejelentés érkezett az állatvédőrséghez, hogy az egykori sintértelepen kegyetlen módon bánnak az állatokkal. Az egyik munkatársuk azzal az indokkal, hogy kutyát szeretne örökbefogadni, ekkor látogatott ki erre a helyre. Sokkal mindjárt jön a jegyző úr, őt várjuk. A korábban gyepmesterként dolgozó gondozó Borsós Áron kínált neki állatokat, ez idő alatt pedig az állatvédőrség munkatársa feltérképezte a tanyát és riadóztatta a kollégákat. Helyszíni szemlét akarnánk lefolytatni állattartással kapcsolatban. Nem engedem be. Ahhoz nem szükséges felelően. Fogunk szólni a rendőrségnek, karhatalom igénybevételével fogunk. Ha hazajön, akkor igen, de így én egyedül nem engedem be. Ettől függetlenül ez szükség lesz rendőrségre, én úgy érzem. Ezért jöttünk. Egyrészt érkezett egy névtelen bejelentés az állattartással kapcsolatban. Ez nem kívánságműsor, hölgy. A jegyző és a rendőrség segítségével az állatvédők bejutottak a nyúlketrecben tartott kutyákhoz, és megpróbálták a néha vérengző fenevadakat kimenekíteni. Szerintem ez most nem Igen, és miért támad a botra? Én ezt szeretném megtudni, hogy miért támad a botra. Nincsen baj, nyugi. Az nem érdekli, hogy a kutyák megdöglenek? Igen, egy Nincsen kutya korszerűen tartva. Most tudom be. Nézzem már meg! Idéglenesen van. De nem érdekel idéglenesen, tele van ügyvédkel. Nem vitatkoztam. Legalább kitakarítsanak. A kutyák nagy része, mivel hogy agresszív viselkedést mutatott irányunkba, mindenféleképpen arra ad következtetést, hogy a kutyákat bántalmazták. Aha, azért fél magától annyira, hogy bepisílt az előbb. Aha, nézze meg, hogy bepisílt a kutya, amikor hozzáért az előbb. Az ingerszegény környezet, egymást hergelik, kutyák nincsenek lemozgatva megfelelően. Maga 40 kutyáját nem fogjuk eltartani, csipezni és oltani, úgyhogy szerintem fejezzük be. Fel van törve a bal hátsó lába, vagy jobb hátsó lába. Ez úgy van összeforva. Ahogy már nekem rendet szabjon maga? Ne, rendet szabok, mert 1 négyzetméteren volt tartva, és az állatvédelmi törvény 10 ír elő. Az egyiknek, aki ott volt, ették a fülét a legyek. Alapvetően hát eléggé elhanyagoltak, bolhásak voltak. Hát itt vannak ezek a nyúlketrecek, itt főleg kistestűek voltak, illetve ilyen kis közepes méretűek. Össze volt zárva valamelyikbe 3 kutya. Nehogy már díjáljon. Ön és közveszélyes állatokat kicsit nehéz bepakolni. Nem mehetek sehova! Szó-szót követett, végül egy embert bilincsben vittek el a rendőrök. Mi kell ahhoz, hogy így nézzen ki?
Az állatvédők semmitől nem riadtak vissza, addig mentek, amíg minden állatot biztonságban nem tudtak. A jegyző körülbelül 40, lehet, hogy 39, lehet, hogy 41 kutya lefoglalását rendelte el. Van olyan kutya is egyébként, akit a rendőrség foglalt le annó harcoltatóktól. Ez a mi rehabilitációs központunkba került. Nehéz nap van mögöttük, de 40 kutya nekik köszönhetően visszanyerte a szabadságát, és most új és szerető gazdákra várnak.